Na, tehát akkor ugye a 2008. május 27-i feladat, ha minden igaz. A szokásoknak megfelelően kb. 10. oldalon kezdődik az Excel feladat. A népesség című feladatról van szó. Szokás szerint indítsuk az Excel-t. Olvassuk be, ezen te már túl vagy, az állományt. Nem tudom magam, csak a gép egy kicsit még lassú. Gondolom, még a vírus adatbázis most frissíti. Dolgozzál már. Oké. Jó, most meg már 2 példányban is fut. Nagyszerű. Ugye a megnyitás Ctrl-val. Csináld már. Én az asztalra raktam. Források. Népesség. Minden fájl. Beolvastuk, és akkor a G-oszlopban felírtuk azt, hogy természetes gyarapodás, fogyás. Természetes gyarapodás, fogyás. Jó, és akkor ugye Megint a D-oszlopba felállt, célszokóba felállt a népesség összesen. Utolsó feladatban. szúrunk be egy oszlopot az élveszületés oszlop elé. Jó, oké. Hát ide az élveszületés oszlop elé szúrunk be egy oszlopot. Viszont akkor a G-oszlop az közvetlenül utána van, úgyhogy az neked már jó, nekem még nem, úgyhogy azt törlöm. Jó, és ide ebbe a beszúrt oszlopba mit kellett odaírni? Népesség összesen. Népesség összesen. Itt nyilván van egy népesség férfi. Igen. És számítsuk ki. Ugye ez egy összeomlás. Javasolt a szummát használni még ilyenkor is, jó? Tehát akkor a szummával oldjuk meg. Én a vezérlőkódba beállítom, hogy tudjak mutogatni az egeret. Jó, összeálljuk. Ezt a kettőt, a dátumot véletlenül se autókitöltővel küldjük le. Oké. Jó, következő feladat. És számítsuk ki az élveszületés és a halálozás számának a különbségét. Tehát az élveszületés és a halálozás különbségét. Na most célszerű lenne úgy csinálni a dolgot, hogy amikor többen születtek, akkor az pozitív legyen. Jó, tehát az élveszületésből vonjuk ki a halálozást, jó? Jó. Kezdjük a képletelt egyenlőséggel vagy plusszal. Ugye ő, mínusz ő, pipa, autó, kitöltő. Valószínűleg itt a vége felé ez már átmegy negatívba. Így is van. Jó, tehát a élveszületés, katt az élveszületésre. Nem arra. A számra. Nem kell tudni, ha rákattint, az korrigál mínusz. A másik. Itt a autókitöltő duplakat és készen
Jó, na akkor itt az egérnél. Jó, következő feladat. A High Celeb írja be élveszületés 1000 lakosra. Az I1-be pedig halálozás 1000 lakosra, jó? Jó, és akkor ezeket ki is kéne számolni szépen. De ezt gondoljuk át, akkor ez hogy jön ki, ugye? Ugye ezt úgy tudjuk kiszámolni, hogy az élveszületést elosztjuk a teljes lakossággal, tehát ezzel, ami itt van, ezzel, a népesség összesen, de ugye nekünk úgy kellene, hogy 1000 lakosra, tehát akkor ugye az egy lakosra jutót kapom, ezért meg kell szorozni még 1000-rel. Oké? Viszont azt kéri, szokás szerint megint hülyét kér, hogy függvénnyel kerekítsük ezt 2/10-esre. Mivel függvénnyel kell kerekíteni, ezért most először a kerekítés függvényt kell beszúrni, és annak az argumentumába a képletet. Oké? Csináltunk már ilyet egészen. Jó, na most a kerekítés függvények mindegyike úgy kezdődik, hogy kerek, így ugyanúgy. Jó, tehát egyenlő, kerek, na. És akkor bedobja az összes olyan függvényt, amelyik kerekítés. Ugye van a kerek fel, kerek le, meg a kerekítés. Hát most nekünk melyik kell? A kerekítés, úgyhogy erre kattintsunk duplát, utána kattintsunk rá az fx-re, és akkor bejött a párbeszéd ablak, ahol meg lehet adni az argumentumait a függvénynek. A szám az lesz, amit az előbb elmondtam, ugye? Tehát, hogy ez most az élveszületés, tehát az élveszületést, az E1-et, E2-t, bocsánat, ezt, de ugye most, mivel autókitöltővel majd lefelé folytatni akarjuk, át kell gondolni, hogy ez fix cím legyen, vagy relatív maradhat. Ez maradhat relatív, ugye? Tehát ezt osztani kell, felje, mivel a teljes népességgel, ezzel, tehát a népesség összesen ezzel, de így az egy lakosra jutó jött ki, de nekünk az 1000 lakosra jutó kell, hát 1000 lakosra 1000-szer ennyi jut, tehát szorozva 1000-rel. És akkor kijött valamilyen szám, de nekünk ez 2/10-essel kell, tehát a hány számjegy paraméterben mit kell írni? 2-t, így van. És akkor készen is vagyunk, autókitöltővel meg szépen küldjük le. Jó, és akkor ugyanígy határozzuk meg a halálozást is. Ugye most
amik játszanak, azok ezek a cellák, tehát a népesség összesen meg az élveszületés. A halálozásnál pedig a halálozás meg az összes népesség fog játszani. Tehát egyenlő, vagy plusz igen, egyenlő, itt plusz jelen. Kerek, kiválasztjuk a kerek kittést, fx, a szám, az ugye a halálozás, per a népesség összesen, szorozva 1000-rel, a hány számjegy az meg 2. Dupla kattal leküldjük, és akkor ez is megvan. Jó, szerintem egy dolgot hagytunk el, nem mentettük el. Népváltozás néven kellene menteni, jó? Ugye arra vigyázzunk, hogy a fájltípus mi lesz. Így van, tehát nehogy ez maradjon, ez a tabulátor rajta volt. Népváltozás. Jó, na akkor jön a negyedik feladat, tehát ez. A K2, K56 cellából számítsa ki a férfiak arányát a teljes lakosságra nézve. Az L2, L56-ban pedig a nők arányát a teljes lakosságra nézve. A kiszámított értékeket százalékos formában 2/10 jel jelenítse meg. Ennek van fejléce? Férfi százalék, nő százalék. Jó, itt kimaradt egy oszlop üresen. Jó, írjuk be férfi százalék, nő százalék. Biztos, hogy több sorba engedi törni, úgyhogy én engedem. Törni ezt az összeset. Ezt az oszlopszélességet majd kisebbre veszem, mert olyan széles oszlopok vannak, hogy így már nem lehet dolgozni. Csináljuk. Középre rakom minden irányba. Ez úgy elszületés, így néz ki. Népesség, férfi, az már 2 sor. Népesség, nő is 2 sor. Népesség, összesen is 2 sor. Ezeket megcsinálom most, mert úgyis majd meg kell csinálni, jó? Tehát itt most engedélyeztem a cellán belüli sortörést, tudod melyikig onnan lehet, ugye? Azzal. Meg középre raktam mindegyik irányba. Jó.
Oké? És akkor most ezt a férfi százalékot, meg a nő százalékot számoljuk ki. Ugye, hogy kéri? Vissza. Annyira lassú a gép, hogy olyan borzasztó, ezt bezárjuk. Ez is fogja. Van még nyitva. Ezt is bezárjuk, ez is fogja. És már nincs semmi nyitva. Jó. Na, tehát a férfi az a teljes lakosságra nézve ugye úgy jön ki, hogy mit mire osztok. A népesség férfit osztom az összesennel, igaz? Igen. Tehát a népesség férfit osztom a népesség összesennel. Ugye majd az autókitöltővel ezt le akarom vinni az összes többi cellába is, úgyhogy itt át kell gondolni, hogy fix vagy relatív cím szükséges. Ugye mindig mással számolok, most ezzel, de egy sorral lejjebb már ezzel, meg ezzel, ugye? Tehát mindig mással, tehát ez relatív címzéssel jó. Pipáljuk ki, csináljunk belőle százalékot és 2/10 adjunk hozzá. Jó? Autókitöltővel most nem tudom leküldeni, mert az előző oszlopban lévő adat, ameddig van, addig megy le. Majdnem, hogy egyszerűbb az, hogy most én ezt kitörlöm, ezt az előző oszlopot, aztán meg beszúrok utólag egyet. Jó, mert így lement. Megcsinálom a nőt is. Aztán majd beszúrom az oszlopot. Népesség nőt, osztom a népesség összesennel. Itt is adok hozzá százalékformát és 2/10, és leküldöm ezt is. No, és beszúrom az oszlopot, amit az előbb kitöröltem. Kész. Beszúrod. De nem ez elé, az egyel hát ad a kijelölőt. Beszúrod. Jó? Oké? Igen. Mert így egyszerűbb volt, mint addig húzogatni. Jó, akkor ezzel meg vagyunk. Készítse el az alábbi segédtáblázatot B59-től lefele. Hát menjünk le a B59-be, hát ezt úgy csináljuk meg, hogy osszuk fel ketté, jó? Itt lássuk az alját, ismerős a trükk, ugye? Igen. Milliószor csináltuk. Azt mondja, hogy B59-ből mit írunk? Azt írjuk, hogy ennyi évben fogyott a népesség. Alá ebben az évben fogyott legnagyobb számban a népesség. A legkisebb különbség a férfiak és a nők száma között. Jó, itt aztán kimaradt egy sor, igen, az önszületési éve. Illetve születések száma ebben az évben.
Jó. És soronként B-től F-ig egyesítsük a cellákat majd. Tehát B-től F-ig, ezt így soronként egyesítsük. Ctrl Y-nal frankon lehet egyesítgetni. F-ig, még mennyi kettőre jön. Úgy, és akkor egyesíted. Az igen. Ne foglalkozz vele, hogy balra, vagy középre zárta, majd átrakjuk. Előbb jelölt ki, aztán utána egyesítem. Jó, és mint van, akkor mindent Ctrl Y-t is átdefiniálta valamilyen elvebeteg? Akkor kattints az ikonra, valamiért nem működik, nem tudom. Jó, és a végén még balra zárást csináljunk. Jelölt ki az egészet. És balra zárt. Mondom balra. Másik bal. Oké. Jó, ennyiben fogyott a népesség. Akkor ide a G59-be gondolom. Igen, ott vagyunk. Függvénnyel meg kéne határozni, hogy hány évben fogyott a népesség. Ugye ő ír valami magyarázatot, hogy akkor fogyott a népesség, fölösleges, mert hát azt már meghatároztuk, hogy most fogyott vagy nőtt, ugye? Tehát azt kellene megszámolni, hogy hány olyan cella van, ahol ebben a tartományban, ugye ebben a tartományban a szám kisebb, mint 0. Akkor meg kell valamit számolni, ami a feltételnek megfelel, akkor melyik függvény? Ez a darab teli. Oké? Jó. Igen. Úgyhogy használjuk akkor a darab telét. Jó, a kritérium az majd az lesz, hogy kisebb, mint 0. A tartomány meg ugye ez, amit az előbb itt kijelöltünk, tehát ez a természetes gyarapodás, fogyás, ez cut-shift-cut módszerrel. És a kritérium az pedig az, hogy kisebb, mint 0. És 24, ha minden az. Nem nagyobb, kisebb. Az ugye, amit te értel, ez nagyobb, mint 0. Nehogy ilyet csináljál nekem az érettségén. Harcos leszek, ilyen hülyeséget csinálsz. Jó, ebben az évben fogyott a legnagyobb számban a népesség. Na, azt, hogy számoltatja, ír rá valamit?
No, szerintem ezt úgy tudnánk megcsinálni, hogy valahol meg kellene határozni, hogy mennyi volt egyáltalán a legnagyobb fogyás. Ezt valahova meghatározzuk. Biztos írja az elején, hogy a segédszámításokat hol lehet végezni. Itt van a végén, hogy ha szükséges, mellékszámításokat az n oszloptól kezdődően. Jó, tehát akkor az n oszloptól kezdődően, jó, ide írjuk, hogy legnagyobb fogyás, ezt megengedjük, hogy eltörje. A begépelés közben hogy tudtuk volna törni? Mit kellett volna nyomni? Ilyen billentyű kombinációt. Így van, Alt-Enter. Oké. Jó, és akkor a legnagyobb fogyást, azt hogy kapjuk meg? Melyik függvénnyel? Melyik függvénnyel? Ha. Legnagyobb fogyás. A legnagyobb fogyás az végül is a legkisebb szám matematikailag. Tehát akkor melyik függvény lesz? A minimum, ugye? Jó, tehát melyik függvényt indítsuk? A min függvényt, a szumot lenyitva, a minimumot, viszont argumentumnak, ugye mit adunk meg neki, ezt a természetes gyarapodás-fogyás oszlopot, és akkor kiadta, hogy 48.565, ugye, mármint, hogy mínusz. Jó, és hát most azt kéne megnézni, hogy ez hol van. Ugye itt ebben az oszlopban meg kellene keresni ezt a számot, de pontosan ezt melyik függvénnyel tudjuk majd megkeresni, egy oszlopban függőlegesen elindulunk lefelé és elkezdjük keresni. Függőlegesen elindulunk, keres. Igen, jó, F-keres. Na, akkor kezdjük el szépen, jó? Azt mondja, hogy egyenlő F-keres katterre, duplát, fx-re kat, bejött az F-keres függvény. Mit keresünk? Hát ezt, amit az előtt kiszámoltunk. Hol? Hát úgy kellene megadni, hogy ez a G-oszlop benne legyen. Ugye onnét G1-től kellene indulni. És meddig kellene eljutni? Hát, hogy benne legyen, tőle jobbra az év. Csak hogy tőle jobbra nincs ott az év. Igaz? Ilyenkor mit szoktunk csinálni? Be szoktuk szúrni pluszba, azt elrejtjük, igaz? Hát előre elfelejtettük beszúrni. Akkor csináljuk azt, hogy innét indulunk, azt mondjuk, hogy idáig menjen, tehát az n-ig, ennek az aljáig. Jó, ez lesz a tábla. Nem mentél át a másik cellába. Illetve a másik rubrikába.
Jó, úgyhogy most akkor kattints ide megint rá, erre a természetes gyarapodás fogyásra. Most menjél át ide, és most add meg azt, amit az előbb véletlenül. Igen. Van egy különbség a tiéd meg az enyém között, én belevettem a fejlécet, te meg nem. Baj az, hogy te nem vetted bele? Nem baj. Az is jó. Jó? Tehát mindegy. Úgy is. Jó, akkor én is korrigálom, mert rólam másoltad, ugye, hogy kell elrontani. No, és akkor az oszlopszám, hát majd ebbe fogja keresni, és ide a második oszlopnak be fogjuk szúrni az évet, úgyhogy írjuk be az oszlopszámba azt, hogy 2. Jó, még nincs ott, de majd berakjuk. És ugye pontos egyezésre van nekünk szükségünk, úgyhogy nézzük meg, azt mondja, hogy hamis esetén pontos egyezés. Tehát ide most be kell írni, hogy hamis. Ugye most azért ezt a 9,23-at adja vissza, mert most még az élveszületés van még ott a második oszlopban, de majd ezt áttérjük. Jó? Úgyhogy most arra mondjuk azt, hogy készen van. Jó? És akkor most ide mögé be kell szúrni egy oszlopot, tehát kijelöljük a hát, jobb klik, beszúrás, szépen, és mondjuk azt, hogy ez legyen egyenlő jó, tehát ott a H1-be álljunk bele, és mondjuk azt, hogy legyen egyenlő, tehát egyenlő az A1-jel, pipáljuk ki, és dupla kat. És akkor már meg is van az, hogy ez 1900 pipa, és dupla kat. És akkor már jó adat van ott, hogy 1999-ben történt ez a dolog, amikor ennyien elfogytak, ezt a H-oszlopot majd el kell tüntetni, ugye? Egyelőre még hagyjuk, mert még lehet, hogy kell. Legkisebb különbség a férfiak és a nők száma között. Hát ezt megint ki kéne számolni. Ugye? Tehát ide szépen, most én függőlegesen is elosztottam ketté, elmegyek itt jobbra, ugye a nők mindig többen vannak, tehát akkor a nőkből fogjuk kivonni a férfit, úgyhogy írjuk ide fellétbe be azt, hogy nő mínusz férfi. Ez nem igaz. A nők mindig kevés, ezt nézzük meg. De többen vannak. Jó, akkor nő mínusz férfi. Nő mínusz férfi. Ja, az összes lakosságban nők már többen vannak. Nem tudom, mennyire tudod azt, hogy van egy olyan érdekes dolog, hogy férfiak azok többen születnek, mindig, mint a nők. De mert előbb halnak, ezért a nők mindig többen vannak a teljes lakosságban. És van egy olyan marha érdekes dolog, erre keresik a magyarázatot, hogy háború után meg még több férfi születik, mert akkor férfiak meghaltak a háborúban. Nem vicc, ez tényleg így van. Utána lehet nézni. De hogy miért, ezt nem tudja senki. És akkor ide ki kéne vonni a nőt a férfiból. Bocsánat, a férfit a nőből. Jó, tehát mondjuk azt, hogy legyen egyenlő, és akkor a nő mínusz férfi. Pipa. Hát most ezt itt ezt most le kell húzni nekünk. Nem máshogy nem fog menni. Dupla kattal menni. Jó, oké, lement. Illetve hát lehúztuk. Jó, és akkor kell a legkisebb, ugye, tehát ennek az argumentumnak a minimum értéke kell. Melyik függvény kell? Minimum, ugye? Lenyitjuk a szummát, azt mondjuk, hogy minimum, és minek a minimuma? Hát
ennek 6 shift kattal szépen. Jó, önszületés éve, nekem bejön az enyémet, a példát. Születéses száma ebben az évben. Ugye most majd mit kell csinálni? Megint csak el kell kezdeni keresni lefele. Függőlegesen, melyik függvény lesz akkor? Végeres. Mondom függőlegesen. Akkor lefele. Azt hittem függőlegesen lefele. Függőlegesen lefele. Ja. Vékeres akkor, ha vízszintesen keresed egy sorban. Ja, bocsánat. Túl kombinálod a dolgokat. Szerintem már hamarosan fogod tudni, mert eljutottál arra a pillanatra, amikor kezded összekeverni a dolgokat. Most már csak ki kell tisztulni az egésznek, most már ez nem sok idő, aztán akkor tényleg tudod. Jó, tehát akkor a születések száma, akkor az F keressel megkeressük az első oszlopban ezt, és akkor megvan, akkor elmegyünk jobbra, és vissza kell adni a születések számát, ugye az az élve születés oszlopban lesz. Tehát az A-tól az E oszlopig lesz majd a tartomány, ugye? Na, akkor indítsuk el az F kerest. A keresési érték az a születési év. Ugye most egy fix címbe, egy relatív nem kell vele foglalkozni, mert nincs autókitöltés. Egy helyre kell csak. A tábla az ugye az A1-től. Az a lényeg, hogy az E-oszlop is benne legyen. Az E-nek az aljáig. Jó, és az oszlopszám, hanyadik? Ugye az A az első, 5, így van. Jó, és hát most ez itt rendezetben van fölfelé, úgyhogy elhagyhatjuk a paramétert, úgyis ki fog jönni pontosan, de egyébként ha megadnánk, hogy hamis, úgy meg tuti vagy kijönne. Oké, mert akkor pontos egyezést találnak. De most ki fog jönni így is. Jó. Kész. 60-ban 147.460 es timmel. 95-ben annyi volt? Görgés föl egy kicsit. A születéskör. 112.054, annyi, stimmel, jól dolgoztunk. Oké, ezt a feladatot is megoldottuk. Na. De hogy lassú volt után. Nézzük a leírásnál, ez itt sztrájkol az enyém.
Jó, akkor idáig meg vagyunk, ugye? Tehát a 10-es feladat jön szerintem, igaz? Igen. Ugye? Igen. Minta alapján formázzuk meg. Ugye azt lehet látni, hogy a fejlécben félkövér minden. A többit azt már megcsináltuk mi. Ezt most már itt nem kell felosztani. Jó, tehát értem, nekem miért csúszik el egy ilyen. Ja, ugye mert van egy fölösleges oszlop, azt el kéne rejteni. Jó, ezt rejtsük el, ezt az évet. Elrejtés. Jó. Koordináták nem ugyanazok lesznek, mint a mintában, de forma attól ugyanaz kell, hogy legyen. Jó, ez akkor legyen félkövér a fejlécben, ami van, meg középre zárva minden irányban. Az első oszlop is félkövér. Aztán mindenhol vékony vonal van, úgyhogy jelöljük ki az egészet, beleállok és kontrollal. Ugye most jött az a dolog elő, hogy mivel egy oszlopot üresen hagyatott, ilyet nem szoktunk, ezért az nincs benne, és hogy ezt mi vegyük hozzá, akkor Cut-Shift-Cut-tal jelöljük ki. És akkor Shift-Cut. Igen? És akkor mindenhol a vékony szegély, nyissuk le minden szegély, ez. Akkor megrajzoltuk az összes vékony szegélyt, és akkor még mi van? G és a H közé függőleges vastag, és az első sor alatt meg dupla. Az első sor alá duplát simán oda tudunk rakni, jó, tehát ezt kijelöljük, lenyitjuk, és azt mondom, alsó dupla szegély, akkor ezzel meg vagyok, és nem rontottam el semmit. Jó, és akkor ő még kér a természetes gyarapodás, fogyás és az élveszületés 1000 lakosra. Ide e közé vastag vonalat, úgyhogy valamelyik jelöljük ki, hogy benne legyen. Tehát vagy az előtte, vagy a mögötte lévő oszlopot jelöljük ki, de ne az egészet, csak ezeket a cellákat. Jó, Cut-Shift-Cut. Jó, és akkor a szegélyeket nyissuk le, további szegélyek. Válasszuk ki a vonaltípust vastagnak. Csináld, apukám, csináljad már! Lefagyottak. Oké, tehát a vastag vonalat, és hát én a jobb oldalára kell, hogy rakjam, talán oda, akkor te is a jobb oldalra. Oké, és akkor meghúzta a vastag vonalat, ugye? Tehát itt van a vastag vonal, ezzel is meg vagyunk. Én nyomtam egy Ctrl-est a mentéshez, biztosan biztos. Számított mezők legyenek dőltek és zöld színűek. Jó, tehát a D oszlopban lévő adatok Cut-Shift-Cut zöld és dölt. Jó, és akkor még mi van még számítva? A G-től hátrafelé minden. Ezek mind zöldek és döltek.
Cut, shift. De csak a szám. Mert most benne van a fejlőzés. Cut, shift. Igen. Számokra állítson be ezres tagolást. Tehát ahol számok vannak, és nem kérte, hogy függvénnyel, meg mit tenni, tehát magyarul innét a B-től a G-ig ezres tagolást kér. Na most ezt a legegyszerűbben úgy tudod megcsinálni, viszonylag ritkán használjuk ezt a formátumot. Ez ezres tagolást csinál, ez a 3 nulla. De van 2 tizedes, hát azt meg szedjük le. Jó, és hogyha nem fér be a cellába, akkor vegyük szélesebbre az oszlop szélességet. Itt akad fönt a népesség CD között. Jó, na akkor nézzük, hogy mit kér még. Készítsen oszlopdiagramot, ahol az utolsó 10 év élveszületéseinek és halálozásának számát szemlélteti. Élveszületés és halálozás, utolsó 10 év. Azt mondja, hogy élveszületés, halálozás. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, még egy 10. Jó, tehát ezt kell ábrázolni diagramban. Ezt tolt följebb, mert ez most nem kell. Följebb beállsz ide az osztásra, és akkor följebb tud osztásra, följebb, úgy, még följebb, úgy, és följebb tudod, oké, fizet ki előtt. Jó, tehát kijelölted a 10-et. 95. Jó. Beszúrás. Oszlopdiagram. Puff, beszúrta az oszlopdiagramot, ugye? Minden bajunk van vele. Mutatja, hogy hogy nézzen ki, nem mutatja, csak a leírás alapján, akkor ne legyen háttérszíne, nincs neki. Ez nagyszerű, könnyű teljesíteni. Halálozását feketével szület és piros színnel. Mondjuk a jelmagyarázatnál legyen ott talán, hogy élveszületés meg halálozás, úgyhogy ugye ezt ott tudjuk megcsinálni, hogy adatok kijelölése, ide kattintunk. Jó, és a jelmagyarázatnál kell szerkeszteni a sorozat 1-et, ugye az a élveszületés, meg a sorozat 2-t szerkeszteni, az meg a halálozás. És akkor bekerültük, hogy élveszületés meg halálozás. Oh. Jó, tehát akkor benn vagy élveszületés, halálozás. Szerintem itt jó lenne, ha az évek lennének ott, kéri? Nem kéri. Nem baj, mi rakjuk oda. Jó, tehát ezt újra rákattintasz a szerkesztésre, adatok kijelölése. Itt arra, hogy szerkesztés, és most kijelölöd az éveket. Itt. Az elején. 95-től. És kész. Jó, akkor oda kerültek az évek alulra. Még az élveszületésnek kellene pirosnak lenni, ami most
kék, úgyhogy kattints le az élveszületésre. Jó, menj át a formátumba, igen, kitöltő szín, akkor az piros. Jó, utána jelölt ki a halálozást, kitöltő szín, fekete. Jó, akkor már csak diagram címet kellene, az meg az elrendezésnél van. Diagram cím, átfedő cím középen, és adjuk meg azt, hogy halálozások és születések. Jó, és én még egyet kérek, ő nem kér ide, én kérem, hogy rakjuk át ezt másik munkalapra. Jó, amit ott tudok, hogy tervezés, diagram áthelyezése, új munkalapra, oké. Jó? És akkor átraktuk új munkalapra. Jó, és akkor készen vagyunk a feladattal szerintem. Jó? És akkor ez most 1 óra alatt lement, azért ez már jó. Igen. Jó? Nem kezdünk bele semmibe, csak 1 órát rendezünk majd, illetve 60 percet. Lelövöm a felvételt. Jó.